családok Magyarországon például a családi költségvetést nem igen készítenek. Kevesebb, mint 25% az a család, aki valami költségvetésnek nevezhető kockáspapíron összeírt, de mégiscsak valamifajta tervezést, előrelátást mutató költségvetést, családi költségvetést készít. Azt gondoljuk, hogy az OECD átlagennél lényegesen jobb 60%, de egy olyan országot említek, mint például Franciaország, ott 75% fölött van ez a szám. Tehát én szerintem az nagyon fontos lenne, hogy a családok, és mindenki, aki gazdálkodik, számba tudja venni, és már amikor a jövedelmét megkapja, mondjuk a hó elején, a bevételeit, kiadásait számba veszi, oda teszi a pénzügyi céljait, mikor kell autót cserélni, mikor kell új bútort venni, a gyereknek mikor kell új ruhákat venni. Tehát magyarul egy mérleget készíteni, pontosan úgy, mint a nemzetgazdasági költségvetés, hogy az legyen egyensúlyban. És ha vannak hosszú távú céljai, például a lakás felújítása, vagy akár a lakás cseréje, vagy új családi házba akarnak beruházni, akkor azt tervezze meg, hogy 3-4 év alatt azt az pénzmagot összeszedik, ami induláshoz kell, milyen hiteleket vásárolnak.